ilyen negatív. Ennyire lehettek volna rugalmasak, meg toleránsak, tehát... Érthetetlen. Hát tényleg azt mondom, hogy verseny is van, semmi előnye nem számít, semmi. Hát lehet tapogatni, tényleg semmi. És tényleg nem az volt a vallás, hogy neki nem veti le a kardot az oldaláról, érted? Tehát... Csak van, hogy nem is ide, Törökország, és érted tényleg, hogy benne vannak kínálni, hogy nem egy szabálytalan kétlás, amit... Igen, de ilyen erővel a pontot, nem 104 cm a tímeret, hanem egy 120, és így lehet lépni. Igen, meg a hátrajára be a tudták, nem tudom arra, hogy mi lesz volna miért. Meg van olyan, hogy megírták, hogy a várról, igen, ez annyi van, aki teljesen így. Azt is meg kell lépni. Persze, igen, ha betűs szerint tartjuk a szabályokat, akkor igen. de hát a kapak az már Hoppá, de szép volt! így dobott. Csomata. Igen? Hát és a csomatát nem. Nagyon lassan a szlovákon. Csak később a szlovák írni, nem is írjuk. Nem látom. Kettősen. De nem csak arra beszélhetünk. Igen, nem most már. Azért csinálják, mert ez a rész, mert hogy ez itt volt, hogy akkor nem létezik, hogy Ez igen, tényleg, hát tudom, hogy figyelj, a fiam az idősen visz a legjobb maga, tehát eleve. Tényleg, gyakorláltak le, és ráadásul teljesen jó dolog volt a leválás, mert ha leváltak,